Ez a nap is elérkezett, élesztős minisorozatunk utolsó része következik, melyben blundál tésztát vagy más néven hajtogatott élesztős tésztát fogunk készíteni. Akik előző videónk vége után arra tippeltek, hogy croissant fogunk csinálni, ők bizony beletrafáltak. Ugyan igazi francia klasszikusként emlegetjük, mégis egy másik országhoz köthető az eredete. Az 1830-as évek végén August Zang terjesztette el, ő egy egykori osztrák tüzérségi tiszt volt, és nyitott Párizsban egy sütödét. Innen indult el a croissant története. A croissant félhold alakjáról kapta a nevét, míg az eredeti osztrák Kipferl egyenes volt. Ahogy előző videónk főszereplője az omlós élesztős tészta, úgy ez is két kategória határán helyezkedik el. Hajtogatni fogjuk akárcsak egy vajas vagy más néven leveles tésztát, de használunk hozzá élesztőt is, hogy ezzel lazítsuk a szerkezetét. Ahogy más élesztős tésztáknál, itt is az lesz az első lépés, hogy a tejet és az élesztőt összepárosítsuk. Itt most újra langyos tejre lesz szükségünk, amiben mehet egy kevés cukor és liszt, hogy igazán jól lakjanak a kis élesztőgombáink. Vigyázzatok, ha túl melegre melegítitek a tejet, akkor azonnal meghal az élesztő. Olyannak kell lennie, hogyha kézzel megfogjátok, akkor nagyjából langyos az edényfala. Amíg az élesztőt félretesszük felfutni, addig begyúrjuk a tészta mind a két részét. Ugyanis készítenünk kell egy tésztarészt, és készítenünk kell egy vajas részt, amit majd később belecsomagolunk a tésztába. Úgy fogjuk kezdeni, hogy a vaj 90%-át összedolgozzuk a liszt 10%-ával. Amikor már jól elmorzsolódtak, akkor nagyjából téglalap alakot alakítunk belőle, bebugyoláljuk fóliába, és mehet a hűtőbe pihenni. A következő lépés, hogy a liszt 90%-át elkezdjük összedolgozni a sóval, a porcukorral, a vízzel, majd pedig a szépen felfuttatott élesztővel. Ezt addig kell dagasztanunk, amíg egységes a külseje, és szépen elválik az edényfalától. Ha még kicsit ragacsosnak látjátok, és kicsit hepehupás, akkor az még bizony nem jó. Ha készen van a tészta, kis gömböt formálunk belőle, letakarjuk fóliával, és langyos helyen hagyjuk pihenni nagyjából 5 percig. Ez alatt a tészta szerkezete egy kicsit visszalazul, és könnyedén tudjuk nyújtani. A nyújtásnak úgy állunk neki, hogy átlósan a 4 csücsköt jól kinyújtjuk, majd pedig következhetnek az oldalak is. A cél az, hogy minden irányból kétszer akkora tésztát kapjunk, mint amekkora a vajas rész. Ha ez megvan, akkor jöhet is a közepére a vajas téglalap, és becsomagoljuk. Ez nem is lehetne egyszerűbb, szép sorban ráhajtogatjuk a tészta oldalait a vajas részre. Ha megvan, mehet vissza a fóliába, és a hűtőben 30 perc pihenés következik. Amikor letelt az idő, akkor kiéljük az összes felgyülemlett feszültségünket. Ne féljetek jó erősen ütögetni a tésztát a nyújtófával, mert ettől fog a vaj szerkezete egy kicsit fellazulni, hogy amikor nekiálltok a nyújtásnak, akkor ne csak elcsúszson a tészta és a vaj egymáson, hanem szép, simán együtt tudjuk kinyújtani őket. Ha ez megvan, akkor következhet az előbbi átlós sarkos oldalas nyújtás, ugye megint az egyik sarok, majd azzal szemben a másik, majd pedig a maradék 2, és szép sorban az oldalak. Most egy szimpla hajtást fogunk végrehajtani, ami csak igazából annyit tesz, hogy gondolatban 3 részre osztjátok a tésztát, az egyik oldalt behajtjátok középre, majd a másik oldalt ráhajtjátok a tetejére. Ilyenkor csak arra kell figyelni, hogy jól lesöpörjétek a lisztet a tésztáról, hogy a rétegek egymáshoz tudjanak tapadni. Mehet vissza a fóliába, és megint 30 perc pihenés. Következhet a dupla hajtás. Megint az előbbi sarkos módszer, majd az oldalak szép sorban kinyújtjuk a tésztát, viszont most nem 3 felé fogjuk osztani, hanem 4 felé. Előbb a 2 szélsőt behajtjuk, majd pedig az egészet félbe. És a változatosság kedvéért ismét 30 perc pihenő következik. Na, ha ezen is túl vagyunk, akkor ismét egy szimpla hajtás következik, ugyanúgy kinyújtjuk, 3 felé osztjuk egyik oldal, másik oldal, és következik az utolsó fóliás hűtős félórás pihi. Végre készen áll a tészta arra, hogy formázzuk. Egy hosszú, keskeny tésztát kell kialakítanunk, amiből utána 3 szögeket fogunk vágni. Ennek a mérete határozza meg, hogy mekkora lesz a végső croissant. Én most úgy készítem, hogy a 3 szög hosszú oldalai nagyjából 30 centisek lesznek, míg a 3 szög rövid oldala olyan 8-10 centi közé fog esni. Ezután már csak annyi a dolgunk, hogy jó szorosan föltekerjük a rövid oldaltól indulva a csúcs felé a 3 szögeket, majd pedig mehet is a sütőpapíros tepsire. Kicsit behajtjuk a végeit, hogy
megkapjuk a félhold formát, és már csak a kenés van hátra. Ehhez egy kevés tejszínnel elkevert tojást fogok használni, mert ettől lesz szép fényes a croissant külseje sütés után. Következhet a kelesztés. Ezt nagyjából 30 fokra előmelegített sütőben 15 percig érdemes végezni, de úgy tudjátok ellenőrizni, hogy benyomjátok a croissant oldalát, és nem rúg vissza ilyen ruganyosan. Ezután pedig már csak sütni kell, és majdnem elfelejtettem, érdemes még egyszer óvatosan lekenni. Nagyon vigyázzatok, hogy ne folyjon le a tojásos tejszín, mert akkor ilyen talpas lesz a croissant. A sütést azt nagyjából 200 fokon 20-25 percig érdemes, de úgy tudjátok ezt is ellenőrizni, hogy felemeltek egy croissant, és ha már jó, akkor ilyen pillekönnyű, mintha nem is lenne súlya. Ha még kicsit nehézkésnek érzitek, akkor még sütni kell egy picit. Kivételesen nem azzal szeretném zárni a videót, hogy teljesen egyszerű megcsinálni, de higgyétek el, ha odafigyeltek az apró részletekre és elég türelmesek vagytok, biztosan megéri a fáradtságot. Ahogy a videó elején is említettem, ez volt élesztős tészta sorozatunk utolsó adása. Ugye a korábbiakban készítettünk kalácsot és brióst a gyúrt élesztős tésztából, gesztenyés meggyes kuglófot a kevert élesztősből, sajtos pogácsát az omlós élesztősből, és ugye ma kiveséztük a hajtogatott élesztős tészta rejtelmeit is. Ha tetszett nektek ez a videó, akkor nyomjatok oda lent a kis like-jelre, még lejjebb megtaláljátok a pontos receptet, megköszönjük, hogyha fel is iratkoztok, és legközelebb is találkozunk. Sziasztok!